milyen probléma van a vagykonszulnak? A vonat zár, hogy állomási, minden állomáson és megálló helyen megállom. A vágány mellett kérjük vigyázzam. Mióta vagytok kint? Hogy telt a mai nap? 11 órakor kaptuk az első telefonhívást, hogy körülbelül 420 embert fognak elindítani Debrecenbe, Szegedről, 300-at pedig Békés Csabáról, és onnantól megindult a szervezkedés, a vízvásárlás és az egyéb adományok összegyűjtése. Aztán 12:45-kor kezdték a vagonokat feltölteni Szegeden a határrendész buszokkal, és ez 3:45-re, tehát 15:45-re sikerült. 6 vagon töltöttek fel Szegeden emberekkel, lezárták a vagonokat, és elindították. Ebből Debrecen mi 400 főről tudtunk, de most jelen pillanatban ugye elindultak a táborba buszok, és 380 fő számoltunk össze a rendőrökkel együtt. Hát nagyon féltünk, hogy hogy lesz a ceglédi át, a vonat le, tehát az utolsó kocsiba voltak, és a vonat végéről le is a vonat másik vonatra felkapcsolás közben, mert a szegediek mondták, hogy nem sok vizet és élelmet tudtak nekik adni, illetve mivel Röszkén már 72 órája őrizetben voltak, ott egyszer kaptak enni, tehát konkrétan 3 napja nem ettek. És a ceglédi önkénteseinket pedig nem engedték, tehát nem a mieinket, tehát a migration aideseket nem engedték a vagonokhoz, úgyhogy Cegléden nem tudtak vizet és élelmet feljuttatni a vonatra, úgyhogy mire ide megérkeztek, mindenki éhes, szomjas és borzasztó nyűgös, a 80-100 gyerek jött, mindenki nagyon nyűgös volt, volt sok beteg, öreg, rengeteg lábsérült. És hát most azt tudom, már az előbb, egy 10 perccel ezelőtt beszéltem a táborral, és az első busz már befordult, és elkezdték a befogadásukat. És akkor hogy ment a vonatról az átszállás a buszra? A rendőrök segítségével, illetve a rendőrség és a MÁV megkérte a Migration Aid csoportját, hogy jöjjön ki, és a peronoknál várjuk a migránsokat, segítsük nekik abban, hogy elmondjuk, hogy eleve nyugtassuk meg őket, aztán pedig mondjuk el, hogy itt várják őket a buszok, amely a táborba elszállítja őket. Utolsó busz elindul, mindenki tartás. Köszönöm, hogy a rutinot lesz.